2019-es Szindikátor Mentor programban nekem azt tetszett a legjobban, hogy ugyanolyan ambiciózus és célkitűzéssel teli versenytársakra találtam, amilyen én is vagyok. Csomó olyan dologra világított rá, mire én azt hittem, hogy ó, ez már tök jól megy, és akkor így kiderült, hogy hát ezért ebben még kéne fejlődni, meg ezt még lehet sokkal jobban. És csomó olyan kis trükköt adott, amivel sokkal hatásosabb lesz minden előadás. A beszédtechnikában fejlődtem a legtöbbet, és megtanultam különböző légzéstechnikákkal fejleszteni és kontrollálni az izgulást. Leginkább abban fejlődtem, hogy nagyjából megtanultam helyesen képezni a hangokat, és 25 év után először végre nem bőrlégzésen keresztül lélegzek, hanem az orromon és a számon keresztül. 3 hónap alatt rettentően sokat fejlődtek kommunikációs téren is, és ki tudták hangsúlyozni azokat a szakmai pontokat, amik igazából hitelesítették az egész előadásukat. A kommunikációs zsűri a döntőben a fiatal kutatók teljesítményét több szempont szerint értékelte, például milyen karizmával álltak ki a színpadra, mennyire érthetően beszéltek, milyen vizuális segédleteket használtak, és mennyire tisztán adtak át egy üzenetet a kutatásukról. A legemlékezetesebb pillanatom az az volt, amikor először tudtam 3 percben elmondani úgy az autizmust, hogy az egyik mentor azt mondta, hogy értem, miről beszéltél. A legemlékezetesebb pillanataim mindig a programok utáni aftereken történtek, amikor előkerültek olyan témák, amikkel a közeg egy kicsit baráti viszonyba tudott kerülni. Még napok kellenek, hogy feldolgozzam azt, hogy milyen érzés az év szindikátorának lenni. Az egy nagyon nagy visszaigazolás számomra, hogy megérte végigcsinálni ezt a mentorprogramot, és hogy szakmailag értékelve van az a kutatási téma, amelyet én végzek. Amikor elmondták, hogy milyen díjat fognak kiosztani, akkor csak az ment a fejembe, hogy úristen, mennyire szuper helyekre tudnék elutazni vele, és amikor közölték, hogy én nyertem, akkor ez ilyen merődöbbenet volt, hogy így tényleg megtörténik, úgyhogy az felülírhatatlan volt.